távolatba ejtettek maximálisan. Most pedig elérkeztünk az első blokk fináléjához. Igen, többet nem fogok sokat beszélni, csak a következőben. Fontos tudni, hogy ezek után lesz 5 perc szünetünk, mármint a táncok után, nyilvánvalóan. Mindenki nyugodtan menjen felfrissülni, de senki ne menjen messzire, mert majd folytatódik a második is. Na de most, először is a táncokról. Lenkefi Zita szólóját fogjuk látni, ugyebár ő az este egyik házigazdája. A koreográfiáját Székely Maja készítette, majd ezt követően pedig a Baraka Belly Dance fog fellépni. Velük kapcsolatban egy kicsit elfogult vagyok, bevallom tekintve, hogy az én csapatomról van szó, úgyhogy én is színpadra állok nem sokára. Róluk annyit mondanék el, csak így zárójelben, egy icipicit, hogy idén tavasszal a kecskeméti hastáncversenyen és a magyar divat sporttánc versenyen is profi első helyezést értünk el, illetve a Kairó Fesztivál Budapesten, ami Közép-Európa legnagyobb nemzetközi hastáncfesztiválja, másodikak lettünk, úgyhogy erről csak ennyit röviden. Most pedig következzen Zita. A mikrofon megműködik. Egy kis technikai problémánk akadt, úgyhogy addig megpróbálok még egy kicsit itt csacsogni.